10-es videón nézek, bemutassuk azt, hogy Lackó hogy is forog körbe-körbe. Mennyit tud arra dőlni? 20-at, ugye? 20 volt a videó. 30. 30? Jó! 10-nél már nem Hajó volt. lenni! Hajó lenni! Na, Lackó, halljátok ki? Most vedd át te a kamerát tőlem. Vedd át a kamerát tőlem. Így, engem videózzál. És akkor én is megcsinálom ezt. Én 15-öt fogok körbe. Hát én is. 16-ot? Jó. De hogy fordult egyből, ne nézed, hogy merre vagy. Ne nézed, hogy merre vagy, ide egyenesen indulj meg. Hé, de ne nézed merre vagy, fordulj egyenesen és fussál. De gyerünk. Hoppa. Bazd meg, állj le. Jó, ez fel fog kerülni szerintem, ha nagyon jó minőségű lesz. Le is állítatok. Sziasztok!